Az Extremely Spark Kitnek a bemutatása csak érintőleges lesz, készítettem róla egy videót, azt meg tudjátok tekinteni. A GuliKit 720-nak is a bemutatása most csak érintőleges lesz, erről is van videó. Most ezt a Face Mouse Clicket fogjuk jobban kivesézni, ugye erről még nem volt videó, ezt fogom most inkább jobban bemutatni, de természetesen ettől függetlenül végigvezetlek titeket az egész folyamaton. Tartsatok velem! Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Switch csatornát nézitek, és ismét egy egyedi kontrollert fogunk építeni. Mióta feltöltöttem az első ilyen videót az Extreme Spark Kitnek a beépítéséről, azóta nagyon sokan megkerestetek, de ennél a kontrollernél még jött egy kis extra is, mindig van hova tovább. Ennek a tulajdonosa azt kérte, hogy első körben ezt a kontroller kapjon egy teljes szétszereléses tisztítást, építsünk bele GuliKit 720-as állítható feszességű TMR analógokat. Ezt követően kapjon az összes face gomb, amik itt elől vannak, kapjon az összes egérklikkes switcheket, azokat ez a set tartalmazza. Ez a BDM 3040-50-hez való, illetve kapja meg az Extremely Spark Kitet, amivel hátsó maroggombokat fog kapni, illetve egy nagyon jó gumiborítást, egy gumimarkolatot, egy OLED kijelzőt, amivel a markolatgombokat be lehet programozni, illetve a ravaszok állíthatók lesznek, hogy switches, rövid klikkes megoldás, kis kattintós megoldás legyen, vagy maradjon ez a normális standard adaptív trigger, ami ugye gyárilag is van a kontrollerbe. Ezt fogom most összeépíteni. Ugye rengeteg videóban mutattam már, hogy kell, lepattintottam ugye ezt a takarót, kiszedtem a 4 csavart, és most szétbontjuk magát a kontrollert, és elénk tárul maga a kontroller. Ahhoz, hogy ugye beépítsük ezt hát most ki is fogjuk bontani, a gyártó minden szükséges komponenst megad nekünk ahhoz, hogy ezt gyönyörűen meg tudjuk valósítani. Kapunk hozzá egy installációs instrukciót, ugye ez egy videós oktatóanyag, a QR kódot leolvasva. Kapunk egy ilyen gamer manuált, ebbe olvasnivaló van, és itt van maga, amire szükségünk van alkatrészekre, és ezt fogjuk beépíteni az előlap alá, ugye a gombok alá. Ezek fogják nekünk majd ezt a egérhanghoz hasonló klikkelős visszajelzést adni. Érzetre 100%-osan egy egér kattintását hozza. Nekem már most nagyon tetszik ez a megoldás, de építsük be és nézzük meg. Ugye első körben mindig mindenről az akkumulátort csatlakoztassuk le, ugye ez itt is a legfontosabb lépés. Az akkumulátor eltávolítás után ugye nem tudunk semmilyen rövid zálatot semmit se csinálni, és ahhoz, hogy hozzáférjünk a teljes frontpanelhez, ami ugye kell majd a beépítéshez, ahhoz oldalt a két csavarokat, ezt a két csavart kell, illetve középen ezt a csavart kell eltávolítani. Effektív ekkor már kibuktatható kompletten az egész készlet, viszont én mivel teljes szétszereléses tisztítást csinálok, pluszba még ugye ezt a GuliKit 720-as analógot is be fogom építeni, ezért nekem szó szerint teljesen szét kell bombáznom ezt a komplett szettet, vagy ezt a komplett PlayStation kontrollert, ezért én most ilyen irányba fogok elmenni. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Ugye alap esetben, amikor nem akarunk tényleg teljes tisztítást mindent csinálni, akkor igazából eddig bontjuk meg a kontrollert, és ugye ezt a filmréteget fogjuk majd lecserélni erre a megoldásra. Így, ahogy látjátok, ugye ezt fogjuk majd lecserélni, és ezzel párhuzamosan ezeket a gumirészeket is ugyebár ki kell cserélni. Most én csinálok egy kis tisztítást, főleg az előlapon, ugye a hátlapot azt ugye nem kell, azzal nincs munkánk, mert ugye az Extremely Spark Kittel, ugye ez úgyis eltávolításra kerül, ezt én rakom is vissza a tulajnak a dobozába. Viszont akkor, ahogy mondtam, most
teljesen kitisztítom ezt a részt, ezt követően még kiforrasztom az alaplapot, eltakarítom, kifújom ezeket a részeket, ahol esetleg bármilyen porberakódás látok, azt megpucolgatom, és akkor utána beépítjük végre ezt a kitet. Na, akkor első körben a váz, egy kicsit amennyire tudtam, mindenhez hozzáfértem, amit tudtam, kiszereltem, ami olyan volt, hogy koszos volt, vagy bármi probléma volt rajta, azt elpucoltam, ki van takarítva teljesen makulátlan belülről, és most első körben elő kell vennünk ezt a szettet. Ugyebár, ha megnézitek, akkor magát a szettet azt így kell ráilleszteni, közvetlen benne marad ez az érintő rész is, ez a pad rész is, viszont amikor behelyezed, akkor arra kell odafigyelni, hogy rajta keresztül menjen át maga ez a csatlakozó, így, ebben a formában, és van ez a sok kis fülecske, ezeket mind be kell akasztani. Ezzel ugyebár beépítésre került maga a gombok, amik majd nekünk az érzékelést fogják majd továbbítani. Ezt követően átfordítjuk, és itt ugye ez az Extreme Rate-nek az új aranyozott csatlakozója, ez pedig a gyári. Ugye én mindig szoktam javasolni, én ezt most is megteszem, hogy mielőtt ráhelyezitek, egy fülpiszkálóra egy nagyon kevés érintkező sprével a gyárit azt kezeljétek le. Az Extreme Rate-nek ez a megoldása, ez nem fog problémát okozni, nem hajlamos oxidálódásra, meg ilyenekre, ez aranyozott, egész jó minőségű a gyárihoz képest, viszont a gyárit azt én lekezelem, ha nem kezeled le, akkor se lehet vele gond elvileg, én megelőzésként csinálom, és ezt meg kell próbálnod úgy rárakni, fog engedni, de ennek ez tényleg ide lett kitalálva, hogy bele kell pattannia azoknak a füleknek a helyükre. Hogy egyik, másik. Látjátok? Így össze is illesztettük. Én ezt követően most szétszedem magát, ezt az egész részt a kontrolleren. Ide fog majd beérkezni, amit a Gulikit adott ilyen gumi szettek, ugye ezek fogják majd lenyomni nekünk a mikrokapcsolót, ez ugye nem olyan, mint a gyári. Azért adnak bele 4 darabot, hogy legyen tartalék is, értelemszerűen ez egy pár, és a legegyszerűbben úgy ismered fel, hogy ahogy kiszerelted a te gyáridat, a nyílgomboknál egy kör alakút kell beépíteni, a funkciógomboknál ugye a háromszög, meg a négyzet, stb. Azoknál pedig egy ilyen négyzetesebb formát kell beépíteni, és igazából ennyi az összmutatvány, hogy ugye látod is, hogy egy ilyen csőrös megoldás, és ez pedig egy ilyen hosszúkás megoldás, szóval látod is, hogy ez oda fog bemenni, de ugye ezt én még ki fogom takarítani, mert szőrszálak, hajszálak, kosz, ragacs, minden még van a gombok alatt, ezt te is megteheted, hogy te magadnak csinálod otthon, én most ezt megcsinálom, és akkor innen folytatjuk. Jó, én ugye kitisztítottam az érintőpadot, szétszettem, stb. Ki lett minden csavarozva, ki lett minden pucolva, és akkor innen, és akkor innen folytatjuk magát a műveletet. Ugye a gombok azok csak oda tudod berakni a gombot, ahova való, nem tudod őket összekeverni, ettől nem kell félni, és akkor ahogy mondtam, az amelyiknek ilyen hosszúkásabb a gumi csatlakozó része, az megy ide a nyilakhoz, ez is csak ide fog tudni bemenni, nem is tud összekeverni, így ráhelyezed, így, és szépen, finoman ennek be kell ülni a helyére, tökéletesen passzolnia kell, teljesen síkba kell lennie ezzel a műanyag vázrésszel, és akkor ugyanez érvényes a másik oldalra. Szépen finoman be kell nyomkodni, így, és ez is bent van a helyén. Ezzel a
ezzel a résszel igazából eddig meg vagyunk, és akkor innentől jöhet rá vissza ez a váz rész, ugye ez maga a váz, itt már le is tudod tesztelni, hallgass csak! Ahogy halljátok, a gombok azok működnek, és most visszarakjuk a két oldalsó csavart. Jó, ezzel beépítésre kerültek az új gombok, ahogy halljátok, mindegyik működik hibátlanul. Én most be fogom építeni ebbe a TM-et, ugye ezeket visszaadom a tulajnak, ugye ezek tartalék, hogyha esetleg tönkre menne egy idő után, egyébként lehet is venni az Extreme Rate-től, de én nem úgy gondolom, hogy ezek annyira gyorsan tönkre menő dolgok lennének, de lehet venni egyébként alkatrészt a szettekhez, hogyha ilyenre van szükség, de a support is segít bármiben, hogyha esetleg problémátok van. Én ezeket visszarakom szépen a csomagba, és visszaküldésre kerül. A következő az ugyebár kiszerelem az alaplapból a régi gyári driftelő analógot, vagy nem driftelő, ezt most megmondom, hogy nem tudom, de kiszereljük. Jó, ugye most összeépítettem, bent van az új TMR kit, ugye ennek már ugye ilyen cserélhető a kupak, illetve állítható a feszessége, majd a videó végén beszélünk róla még egy pár szót, de ideiglenesen összeállítottam, csináltam egy tesztet, ugye amikor ennyire több lépcsőből álló átépítést, igazából ez egy igazi moddolás, erre tényleg nincsen jobb szó. Mikor ilyen átépítést csinálunk, az érdemes sűrűbben ellenőrizni, hogy minden rendben van, mert minden épül mindenre. Ahogy láthatjátok, most bent van ez a GuliKit 720 TMR, és akkor innen folytatjuk, elpakolok az asztalról, és jöhet az Extreme Rate Spark Kit. Ja, és természetesen kis contact spray-vel az alaplapon is a csatlakozót lepucolgatom, ugye ez is gyári csatlakozó még. Jó, nagyjából csináltam itt helyet, és akkor gyorsan kibontjuk, ja nem, a tulaj már úgy néz ki, kibontotta. Ezen átlátszó gombok vannak, ez ilyen még nem volt, ilyennel még nem dolgoztam, feketével dolgoztam, csak átlátszó a váz, ezt választottam most, nagyon prémium kinézete van, nagyon jól néz ki. Ugyanúgy, ahogy a többi szetben csavarok, szerszámok, OLED panel elé maga a takaró, vagyis ez a védőüveg, a switch mechanika, természetesen ez is átlátszó kivitelben, minden ragasztó és a beépítéshez szükséges anyagok. Legutóbbi videóban ugyebár nem találtam meg itt a két oldalú ragasztó az OLED beszereléséhez. Én ugye valamilyen oknál fogva mindenáron itt kerestem, és az előző videóban, ahogy bemutattam, be volt csúszva ide a manuálba, vagy a manuálhoz. Ez valószínűleg utólag van hozzárakva a készlethez, és így be tudod csúszni, erre majd ti is figyeljetek. És akkor már csak a szalagátvezetők és a mikrokapcsolók maradtak. Kezdjünk is neki. Én most mindent visszapakolok. Itt most nem vezetlek titeket végig teljesen a szerelgetésen, arról már van egy videó, most igazából csak a főbb lépéseket fogom megmutatni. Ugye első körben be fogjuk építeni, na ha csak ki tudom szedni, ugye itt szépen elszeparálva van minden összerakva. Első körben be fogjuk építeni azt az egyetlen egy alkatrészt, amit forrasztani kell, az összes többi igazából már csak hát igazából összeállítgatás, egy ilyen legós elven, vagy nem is tudom milyen elvre lehet ezt visszavezetni. Az lényeg, hogy a többihez már nem kell forrasztó szerszám. Jó, essünk is neki. Ugye első körben, ami nagyon fontos, hogy a hangszóró az a helyén legyen, ugye mikrofon, mindent igazítsunk be a helyére. Ugye nálatok, hogyha nem cseréltek mondjuk analógot, akkor ilyenre nincsen szükség, de ugye én egészen szétbontottam, meg ugye a teljes szétszerelés és tisztítás miatt ugye én nagyon sok mindent szétbontottam ezen a kontrolleren, ezért most mindent visszaállítgatok. Még mielőtt visszarakom teljesen, én most kihasználom már, hogy ki van szerelve ez a komplett szett. Én ezeket az alkatrészeket most ben fogom építeni. Ugye ezt már mutattam, hogy ezt milyen irányban kell felszerelni. Ugye ezt így megfogod így megfogod ebben az irányban, a vastag fele néz a vastag felé, és ide rá kell csúsztatnod.
Jó, és akkor most következik a setből 4 darab távtartó. Igen. És én már ki is veszem amik fognak kelleni biztosan. Minden ragasztót kiveszek, előkészítek, és akkor a 4 darab távtartót fogjuk most felhelyezni. Ezennel össze van építve maga ez az egész szett. Most megépítjük a hátlapot. Itt vannak előttünk a hátlaphoz a szükséges motyók, L2, R2, mindegyiken rajta van, R2, L2, felragasszuk a kétoldalú ragasztókat a switchekre. Jó, gombok összeállítva, és igazából mehet is be a hátlapba. Leteszteljük. Hibátlan. Én már most itt be is szerelem a távtartót. Ugye ezt már mutattam, ez arra való igazából, hogy az LT és az RT útját, az L2 és az R2 útját, bocsánat, de Xbox és PS kontrollert is szerelek folyamatosan, azt rövidíti egy picit. Következő, ugye a karokat mindig visszahúzzuk, ez nagyon fontos. Következőknek pedig összerakjuk a gombot. A hátsó pedálok helyükön. Most jön az a rész, hogy összeillesztjük a kontrollernek a vázát magával, ezzel a hátlappal. Na hát természetesen az OLED panel összeállításánál nem nyomtam rá a videófelvételre, ami történt ugyebár, hogy az előző videóban is beépítettem az OLED panelt, becsatlakoztattam ugye az alaplapot, a gombokat fixre felszereltem, és akkor most nézzük meg, hogy mit is csináltunk. Ugye amire ez a videó ki volt hegyezve, az maga ez a front panelnek az egérklikkes megoldása, ahogy láthatjátok, hallhatjátok, tökéletes. A ravaszoknál ugye alapesetben, hogyha a retesz vissza van teljesen húzva, akkor standard ravaszokat kapunk, mint a gyári DualSense-eken is, de ahogy eltoljuk, már a klikkes megoldás jön. Ugye a hátsó gombok, nyomunk egy teszt, ugye először bekapcsoljuk a kontrollert, most ugye nincs gépre csatlakoztatva, ezért ugye kikapcsol egy idő után, de annyi időnk van, hogy nyomjunk egy tesztet. Teszt ok, azt jelenti, hogy minden be van építve, minden megfelelő, mindent érzékel, és igazából ennyi. Amit még csináltunk, ugye az analógokat kicseréltük Gulikit 720-as TMR analógra, ugye ahogy mutattam is a videó elején, ezen cserélhető kupakok vannak, bármelyiket szabadon tudod választani, erről már van videóm, illetve ez a szerszám, amit adnak a készletbe, ezt a kereszthornyos csavart állítva tudod magát az ellenállását, a feszességét állítani az analógnak, ezzel saját igényeidre tudod teljesen formázni a mozgást. Egy mozdulattal ugyebár vissza is tudod rakni az új kupakot, vagy a régit, amelyiket éppen te magad választod, beigazítod a helyére, és két kézzel, egy határozott mozdulattal lenyomod, és bent van.
ebben a formában, és már a helyükön is vannak a kupakok. Röviden és tömören ennyi, hát ebben most már tényleg belepakoltunk mindent, de látjátok, hogy határa csillagos ég, bármeddig lehet tuningolni egy kontrollert, akár előlapot lehetne még cserélni, szóval tényleg nagyon sok lehetőség van, nézzetek szét az Extreme Rate oldalán, ne felejtsétek el, az Ursus Fix kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok, hogyha ti szeretnétek megépíteni magatoknak, természetesen engem is kereshettek ilyen kérésekkel. Ahogy láthatjátok, rengeteg fajta variáció van, ez egy ilyen átlátszó, nyitott megoldás, lehet látni az elektronikát, de létezik sötét, fekete, szürke, fehér, ami nektek tetszik, olyat választotok. Én azt gondolom egyébként, hogy nagyon igényesen, nagyon prémium módon van megépítve, gyönyörűen látszik, hogy az illesztések hogy futnak, markolat, gumírozott, mélysejtrácsos. Szerintem egy nagyon jó kis kontroller lett belőle. Nekem még annyi van hátra, hogy a TMR-t kalibrálnom kell, erről már csináltam nektek videót, ezért most elköszönök. Ha bármi kérdésetek van, a komment szekcióban elértek. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. A következő videóban találkozunk. Sziasztok!